Kezét csokolom, jó estét kívánok! Köszönöm szépen mindenek előtt Kárnoky Tibornak és kedves feleségének a meghívást, Jánó Mihálynak meg, hogy megszólított. Egy előadással készültem, ez pedig az Úz völgyéről szól, hiszen az utóbbi néhány évben megnőtt az érdeklődés az Úz völgye iránt, és sokan nem csak a közelmúlt felfokozott eseményei után érdeklődnek, hanem kíváncsiak és kíváncsivá lettek Úz völgye tágabb összefüggéseire is. Azért álltam ide hátul, mert azt szeretném, hogy azt nézzék, amit mutatok, ne pedig engem. Valószínű, hogy sokan tudják, hogy az Úz völgy megnevezés tulajdonképpen két fogalmat takar. Egyrészt utal az Úz folyó mintegy 45 kilométeres völgyére a Rugát-tetőtől Dormán-falváig, ahol beleömlik a Gyimesekből jövő Tatrosba. Másrészt pedig utal a Csíkszentmártonhoz tartozó egykori településre, Úz völgy nevű telepre, amely a községközponttól mintegy 35 kilométerre fekszik. Történészek szerint minden bizonnyal a hely neve, a hely megnevezése utal egy török rokon népünkre, az egykori úzokra, hasonlóképpen, mint a háromszéki Uzon és az erdővidéki Uzonka nevek. Első hiteles említése az Úz folyónak az nem más, mint Lakatos István egykori csík-kozmási plébános leírásából származik, leírásából tudjuk, ahol az Úz folyót a Szikulia című munkájában említi 1702-ben, amikor tulajdonképpen számba veszi Székelyföld, ez a Szikulia Székelyföld leírása, és számba veszi Székelyföld havasait, hegyeit, amikor azt mondja, hogy páratlanok, azokban gyógyító folyók forrásai vannak, amelyek részben Moldvába folynak le, tudni illik a Tazló, a Tatros, az Úz, az Ojtoz, így ír, a kéziratban fennmaradt Székelyföld leírásában. Az is tudott dolog, és kutatásainkból kiderült, hogy az a konfliktus, amelyet 2019-ben és utána is megtapasztaltunk, megláttunk, az nem egy új keletű dolog. Szinte 100 évente megismétlődik. Amíg írásos dokumentumokba vissza tudtunk ásni, abból az derült ki, hogy minden évszázadban volt egy nagyon komoly konfliktus az erdélyiek és a moldvaiak között. Tehát ami 2019-ben történt, az nem egy új keletű, sőt nem is egyedi eset. 18. században országközti vegyes bizottság munkájának eredményeként kellett 1769-ben véget vetni nemzetközi, gyakorlatilag két nagy hatalom között az osztrákok és az oszmán birodalom között. A 19. században, később meg fogjuk látni, a századot átívelő, egész végig tartott a határvita, majd szintén nemzetközi segédlettel 1889-ben tudtak pontot tenni a vitára. 20. században az első és nyilván a második világháború két fordulópontja a határmegállapításoknak, és hát a 21. század az már annyira közel van, hogy mindannyian emlékezünk erre. Többen írtak Úz völgyéről, de hát talán a legérzékletesebben a legnagyobb székely barátunk Orbán Balázs írt. Ő a Kászonok felől közelítette meg a Szorost, és Úz völgy címen tulajdonképpen az alsó Úz völgyét írta le, 1869-ben megjelent főművében. Egy másik, szintén Székelyföld leírásában egy komoly munkát asztalra tevő történész, Vitos Mózes római katolikus lelkész, helytörténész, aki rengeteget foglalkozott többek között Úz völgyével is. Ő azt mondta, hogy a határvonal ingadozása kellemetlen összetűzésekre szolgáltatott okot a határ mentén lakó mindkét országbeliek közt. Különösen a román portyázókat nehéz volt a határvonal respektálására kényszeríteni. Mint ahogy az imént is említettem,
Ebből is az derül ki, hogy gyakorlatilag több évszázadon keresztül folyamatosan problémát, konfliktust okozott a határ vidéke. Éppen ezért az előadás története, témája és címe Erdély és Moldva úszvölgyi határa régi térképeken 1914-ig. 1914 az egy cezura, és azért is tartottam fontosnak, hogy csak addig, a régi időkből gyűjtsek össze, tartsak egy kis előadást, mert aztán 14 után nyilván sokkal nagyobb merítésből lehet forrásanyagot szerezni, akár történelem, akár térképtörténet szempontjából. Régi térképeken vizsgáltam, de ebbe beletartozik egy település történet is, tehát az mai előadás témája tulajdonképpen Úszvölgy település és térkép története. Lakatos Istvánnál az imént említett Szikulia című műben nem csak a leírása, hanem ennek a műnek van egy melléklete, ez egy kéziratos térkép Székelyföldről. Annak a részletét hoztam el, emeltem ide ki. Itt látszik, ez az első, ismereteink szerint ez az első ábrázolása is az Úz folyónak és az Úz völgyének. Itt ezek a pontokkal, ezekkel a pontokkal van elválasztva a két ország, a két birodalom határa. Ez a belső pont pedig Háromszék, itt lent ez Háromszék része, ez pedig már Csík vármegye. Itt látjuk a Nemere, Mons, Nemere, ugye itt van lenne Ojtoz, Lemhény, és túlfelől pedig itt kanyarok ki az Úz fluviu, az Aklos Mons, az Aklos tető és a Sajhavas között egészen Lukácsfalva, Sófalva, Kománfalva, és itt folyik bele az imént is említett Tatros folyóba. Tehát ismereteink szerint ez az első ábrázolása, nagyon sokáig kéziratban maradt fent, nemrég adták ki ennek a kéziratnak és a mellékelt térképet néhány évvel ezelőtt nyomtatásban. Ez már egy kicsit későbbi és szebb térkép. Johann Conrad von Weiss ezredes, ő egy hadmérnök volt, és Erdélyről 1735-ben nem is egy, hanem két térképet is, mindjárt látjuk a másikat is, készített. Itt rajta van az Úz folyó rajzolata, de tulajdonképpen nincs nevesítve. Itt látjuk, itt folyik, és a Vörös fluviu, ez a Veres patak, vagy egészen pontosan a Veres víz, itt folyik bele. Itt látszik a Baskapataka, Kászonfalva, tehát látjuk itt a térséget berajzolva. Érdekes, hogy a határvonal az lényegesen bennebb van a mostani ismereteink szerint. Ugye itt volt a határ, pontosan ott, ahol az Úza Veres vízzel találkozik, és ezen a térképen bennebb van. Conrad Weissnak a másik térképen is bennebb van a határ, szintén 1738-ban készült, ez a gyönyörű vakonturás-szerű ábrázolással, ilyen művészien megrajzolt, itt látjuk a Sajhavast, és itt van a Husz fluviu, azaz Úz völgye, és látjuk, hogy szintén a határ a Sajhavast is Moldvába sorolja. Nem véletlen, mert mint ahogy említettem, az évszázadok során folyamatos határeltolódások voltak. Ez annak volt tulajdonítható, hogy akkor, amikor Erdélyben lazult a fegyelem, lazult a politikai közigazgatási erő, akkor a moldvaiak mind bennebb és bennebb merészkedtek, és területet foglaltak. Ebből adódott az, amit az imént is említettem, hogy 18-19, tehát gyakorlatilag a 17. századtól kezdve folyamatosan bennebb és bennebb jöttek, és őket kellett mindig valahogy megoldva visszaszorítani. Sokkal pontosabb már, és érdekes feliratokat tartalmaz Lucs-féle 1751-es térkép. A térképen az Úz folyó, hát aki közelebb ül, az láthatja, itt Úz fluviu, itt Úzul fluvio, Dörmönestnál, Dormánfalvánál folyik bele. Nyilván látszik, itt van a két ország határa. Viszont itt, ami igazán érdekes, hát és amellett, hogy itt van a Baska, meg a Sóvető,
túlfelől ott van a sóvető, itt van a Baska, be tudjuk azonosítani, itt folyik a Veresvíz, és a kettőnek a kapcsolódási pontjánál van a kőkert. Itt jelenik meg először ez a kifejezés, hogy kőkert. Nem tudom, hogy valaki alatta látja, hogy mi van felírva oda, itt, 3 szóba. Gredina de Piatra. Gredina de Piatra. Na most ez a kőkert, és itt ez a téglalap nem csak itt jelenik meg, hanem fennebb is, ez tulajdonképpen a Csobános völgye. Itt is azt mondja, hogy kőkert. Sőt, fennebbecske is, ez a Gyimesekben van, ott írja kőkert. Itt mit ír alatta? Garde de Piatra. Tehát ugyanis mi történt? Ez a határ, ez a megnevezés, a kőkert, ez több helyen is szerepel nyilván a határ mentén, aztán itt máshol is egészen fentről levégig, Bukovinától levégig a Bánságig. A térkép jelkulcsa szerint, hiszen minden térképen van magyarázat, meg jelkulcs, a térkép jelkulcsa értelmet ad ennek a jelenségnek, idézem, a régi határvonal határjel gyanánt állítatott, a magyarok által kőkertnek, a moldvaiak által Gredinának és Garde Piatrának nevezett kőtöltések ezek tulajdonképpen. Kőkert. Ugye többféleképpen van leírva, hosszú, rövid, stb. Gredina de Piatra, Garde Piatra, Orbán Balázs is megemlékezik erről. Egy természetes Moldva és Erdély határvonalát képező szikla él, melyről a szoros ezen alsó részét általánosan kőkertnek nevezik. Aztán ő hosszan leírja, hogy hány földtöltés van, meg 1849-ben mi történt ott, a honvédeink az oroszok-e határvonalon megkísérhető betörése ellen mit csináltak. Ez egy hosszabb történet. A lényeg az, hogy Úz völgyéről értekezve ezt írja a kőkert megnevezés alatt. Tudjuk, hogy gyakorlatilag 3 nagy katonai felmérést tartanak számon, amikor a császár és majd aztán a császár gyakorlatilag elrendelt az egész császárság telekönyvezését, felmérését és telekönyvezését. Ennek nyilván pekuniáris alapjai meg vonzatai voltak. Minket ebből igazából ez a gyönyörű szép térkép érdekel. Az első felmérés az hosszabb ideig tartott, de Erdélyben gyakorlatilag 4 év alatt Erdély teljes területét mérőlánccal és rúddal a katonaság felmérte. Abból a szelvényekből pedig itt van az általunk is ismert Úz völgye. Itt van az Úz patak, itt van a Folgyes. Meg tudja mondani vajon valaki, hogy mit jelenthet a Folgyes? Kérem? Tölgyes. Orbán Balázs le is írja, hogy egy tájat tölgyerdők is jönnek elő, melyekről a szoros kis tölgyes nevét nyerte. Aztán van nagy tölgyes is, mondja ott felfele, Gyergyó fele, de az csak egy érdekesség. Egyéb is van persze itt rajta, ezen a térképen. Itt van egy Adler nevű szintén kis vörös téglalap, nem tudom, látszik-e onnan, meg az Egres patak, meg itt a Raca patak, és itt a Magyaros patak, itt folyik be a Magyaros patak, ez a Rác sóvető lesz később aztán, Magyaros patak, itt van valahol majd a későbbi kápolna, ugye Zoltán jól tudom, a Magyaros patak völgyében. Na, itt van egy Adler nevű hely, ezt Orbán Balást tiszteljük és olvastuk, és ez a moldvai részt is, tehát gyakorlatilag a határ mellett a túlsó felét is feltérképezték azért az osztrákok, azért jó volt tudni, hogy mi van túlfelől. És most meglátjuk a túlsó szelvényt, a moldvai szelvényt. Ugye itt van Erdélyben az Úz-patak, a Magyaros patak, a Raca patak, amit az imént is említettünk, és itt van az Adler, ezen már úgy szerepel, hogy Granz Adler. Sőt, megjelenik az Úz, a kőkert, az Úz-patak partján.
Na most ez a piros Adler nevű négyzet a moldvai lapon úgy, ahogy ezt látjuk, Grantz Adler néven szerepel. Ez nem más, mint a határjelző oszlop a császári sassal. Ugyanis ezeket az imént említettem, és akkor most valószínű hosszabban is el fogom mondani. Szintén az volt, hogy ugye hát a 17. században, annak főleg a második felében, amikor lazult a közigazgatási fegyelem, politikai, hát elég bonyodalmas időszak volt Erdélyben, a moldvaiak mind bennebb és bennebb jöttek, és ez a hatalmas konfliktus volt, a székely elődeink, ez is dokumentálta a székely székek, Csíkszékben, de máshol is rengeteg felirattal írtak a guberniumhoz és a császárhoz, míg nem 1769-ben rendezték a határt. Tehát határkijárást a két birodalom megegyezett egymással, egy vegyes bizottság volt, és 1769-ben gyakorlatilag fentről Bukovinától kezdve levégig kijárták a határt, és kijelölték, határjelző oszlopokat raktak ki a császári sassal, ez fizikailag is egy határsas volt, kijelölték ezeket a területeket. Na most azok a területek, amelyek gyakorlatilag visszakerültek Erdélyhez, azokból lettek a revendikált, visszaszerzett havasok, Alpes revendikáté, ebből lett aztán Csíkban, Gyergyóig felfele a csiki magánjavak komoly intézményrendszert, a revendikált havasokból alakították ki. 3 széken később felosztották egymás között, természetes személyek és főleg közbirtokosságok alakultak akkor. Viszont a határjelző oszlopokat, amikor kihelyezték, akkor ezek voltak az Adler és a Grantz Adlerek. Illetve abban az időszakban ugye nem csak határjárás volt, nem csak kijelölték, hanem akkor gyakorlatilag meg is erősítették a határt, és tudjuk egészen pontosan egy 1763. július 21-én kelt rendeletből, hogy a kászonokban, a Baska-havasban 4 gyalogos, Úszban pedig 2 lovas, egy tizedes és 6 gyalogos teljesített határszolgálatot, és akkor elkezdték módszeresen védni a határt. Egy következő térkép, ez titkosított térkép volt, Karl Gabriel Wappler, császári térképész 1780-ban és 85-ben készített 2 térképet, gyakorlatilag katonai ügyeket szolgált. Itt látható a térképen a sóvető, hogy be tudjuk azonosítani, látható a csobányos, sai, ez a sajhavas lehet, apahavas felfele, ugye ez már fent van a gyimesekben, és itt csordogál ki Erdélyből az úsz Reu. Na most van Gyemes Reu, itt lennebb nem látszik, mert hogy kinagyítottam a térképet, ott van az Ojtosz Reu is. Mi a véleményetek, mi a véleményük, mi lehetett ez a Reu? Hát a Reu, hát nyilván Romániában van beírva, pontosabban Moldvában van beírva, és ez a kifejezés a Reut jelentette annak idején. Második katonai felmérés, ez gyakorlatilag 19. század második fele, ez abban az időszakban készült, jártak ott, amikor Orbán Balázs is járhatott. Ugye 1869-ben jelent meg a műve, akkor egészen biztos, hogy azelőtt volt ott Orbán Balázs is. A település, vagy a térség neve Kőkertként szerepel. Ugye a kőkert az tulajdonképpen valahol itt van, azt tisztáztuk. Ettől függetlenül ezt a térséget kőkertként nevezték, és itt csordogál ki az úszpatak, ugye a kukoricapatak itt folyik bele a sóvető pataka, és itt van valahol, itt lesz valahol a mostani katonai temető, itt már látszónak valamiféle épületek ebben az időszakban. Néhány jelre szeretném felhívni a figyelmet. Itt van egy olyan, pontosan itt folyik bele a Veresvíz az úszpatakába, itt van egy ilyen kifejezés, hogy csardake. Ki meg tudja mondani, hogy az micsoda, akkor kisebb ajándékokat sorsolunk ma este ki. Na, akkor még egy próbálkozás. Csardake. Történészek. Csardake.
Na hát akkor menjünk tovább. Ez nem más, mint egy katonai őrtorony megfigyelő hely, nyilván, hogy a perzsáktól jön. Látják, oszmán törökök csardak, szerb-horvát csardak, német csardak, magyar csardak kifejezés. Nem igen láttam térképeken sem, csak a bánságban, tulajdonképpen ott a szerb határ mentén láttam hasonló jeleket, meg kifejezéseket. Itt Erdély felső felében, vagy ezen a részen ez az egyetlen, amit találtam régi térképeken, és hát elég sokat kellett keressük térképtörténész barátainkkal, amíg gyakorlatilag megfejtettük, hogy miről van szó. De van egyéb érdekesség is a második katonai felmérés térképén. Most azon túl, hogy itt vannak ezek az épületek, már megjelentek, erről most nem mondom el, hogy micsodák, mert a következő felmérés térképén már fel lesz tüntetve a neve is. Viszont itt jelenik meg először egy SM. Itt látjátok? Ez egy S.M. Mi lehetett az? Nem más, mint szágműl megnevezése, iniciáléja, az pedig fűrészmalom rövidítése. Van egy másik is, ami szintén megjelenik, a kontumáz. Ugyanis a 18. század pestis veszélyei azt hozták, hogy határátkelőkön létrehoztak gyakorlatilag, hogy székelyesen mondták, kontumácokot. Ez a kontumász volt, ez járványkórháznak a megfelelője, de ez nem egy kórház volt, hanem csak egy veszteglő hely. Sokan leírják a történetüket, hogy ez hogy működött. Benne van ez is a kötetünkben, amelyet kiadtunk, és amelyből külön levonatot mindjárt mindenkinek fogunk adni. Itt a történethez az a lényeg, hogy hozzatartozik, hogy gyakorlatilag a Pest is, majd később a marhavész megszűrésére hoztak létre ilyen veszteglő helyeket. A 19. században a pestis veszély azért nagyjából megszűnt, aztán később a 19. század végén is működtek ezek az intézmények, de ott igazából akkor már állatveszteglésre használták ezt az épületet. Na most a szágmű kérdése azért érdekes, mert amint említettem, ugye ugyanebben az időszakban járt ott személyesen Orbán Balázs, és a leírásaiból, nem csak ebből, hanem a többiből is látszik az, hogy ő személyesen járt minden olyan helyen, amit leírt. A szágműl azért érdekes, mert Orbán Balázs a következőt írja a főművében, többek között a kőkertről, vagy a tölgyes pusztájáról beszélve, hogy a hely a kukoricát is megtermi, mint azt megkísérelte egyik fűrészes kis kertjében. Na most ez azért azt jelenti, hogy ha Orbán Balázs 1869 előtt járt ott személyesen, akkor még azelőtt egészen biztos, hogy volt a pusztán legalább egy fűrészmalom, amelyik működött, sőt volt egy állandó lakós is ott, mert annak volt egy kis kertje, aki megpróbált kukoricát termelni. Tehát ez a hely 1800-as évek derekán valamiféle lakott hely volt, ahol volt legalább egy fűrészmalom, mint ahogy az látszik is itt, ahol fel van tüntetve a szágműl. Harmadik katonai felmérés, innen messzébről nagyon nehezen látszik, mert sok mindent akartak egyszerre is megmutatni, nyilván mindenek előtt katonai célokat szolgált, tehát a szinteket, de hát egyéb rengeteg felirat van. Most már a korábbi tölgyes vagy tölgyes puszta, táblamező, kőkert nevek helyett már Úzvölgy településnév szerepel, itt látjátok, Úzvölgy településnév szerepel a hely meghatározásaként. Igaz, hogy a táblamező felirat lenne ott, ahol az előbb a kőkert volt, ott most táblamező található. És aztán mindjárt rátérünk a település név történetére is, arra most nem akarok kitérni, hanem igazából, amit a Sóvető patak és az Úz patak egybefolyásánál, az imént említettem, ott volt az a két épület, most már az épületeknek nevük is van. Az egyik az Finanzwacht, vagyis pénzügyőrség, mellette van egy Zollamt, nyilván az egy vámhivatal épülete,
hiszen itt már nem csak határvédelmi kérdések voltak, nem csak kontumáz, nem csak veszteglő volt, hanem áru és személyforgalom ellenőrzését is jelentette. És a pénzügyi őrség és a vámhivataltól délre gyakorlatilag ott, ahol itt az Úz folyó, itt folyik bele a Sóvetőpataka, itt pedig mit ír? Valaki látja? VH, Úzvölgyi csárda. Vagyis Wirtshaus, ami, ha jól tudom, az csárdát jelent. Aztán ezt fontosnak tartom, mert később majd meglátjuk, hogy ott tényleg csárda volt, és hogy milyen élet volt a csárdában, az is kiderül leírásokból és egyebekből. A kontumáz feliratú veszteglő épület jel az megvan, a felirat az már nincsen, de az megvan, illetve később itt aztán lennebb, ott van a kőkert, zárójelben Gardul de Peatre, és alatta megjelenik egy Gendarmerie KSR, vagyis Gendarmerie Kaiser, császári csendőrség épülete látható. Ugyanis egyéb forrásokból, mint a térkép, kiderül, hogy a Magyar Királyi Csendőrség keretein belül a határszéli csendőrséget állítottak fel 1891-be, melynek feladata többek között a határjelek megrongálásának vagy megsemmisítésének a megakadályozása volt, mert azért ugye lentről a másik irányból folyamatosan próbálták azokat eltüntetni. Később feladatukká vált a személyek és az áruk illegális forgalmának a megakadályozása, a leánykereskedelem megakadályozása, micsoda jó idők lehettek akkor, és így kialakult itt is a kőkertnél a kőkerti vagy kőkert telepi őrs, amely 8 főből állott, mint ahogy azt tudjuk. Későbbi térképek más jellegűek, ezek nem katonai térképek. Hacsek Ignác magyar királyi térképész volt, gyakorlatilag ő készítette el az 1876-os törvény utáni új közigazgatás, új megyésítés után az első vármegye térképeket. Ez Csík vármegye térképéből itt szerepel az USA fluviu, Dörmönesnél folyik bele a Tátros fluviuba, és ott van a Kőkert nevű településnév az Úz-patak völgyén. Következő, még egy térképet akarok megmutatni, ez Homolka József, 19. század vége, káposztáshavas, sajhavas között ott folyik ki a nevét nem említi, de hát nyilván erről van szó az Úzvölgye. Kőkert, ez településként szerepel ott, Veszteglő, ez így szerepel először magyarul a Veszteglő felirat a kontumác helyett. Na most, mint ahogy a legelején is említettem, meg később is, a 19. században gyakorlatilag egész századon át tartó harc, háború, feliratok, birtokviták, határviták voltak, hát ezek pontos megállapítást, újra megállapítás 1804, 1839, ekkor éppen Nemzetközi Vegyes Bizottság igénybevételét igényelték, határpontosítások 1868, 69, 1881, ezek közül csak az 1882-ben megindított és nemzetközi segédlettel 1883 és 84-ben elvégzett határbejárás vezetett sikerre, tehát ugyanaz történt, hogy akkor a két birodalom között gyakorlatilag a határt le kellett járni egyenként, és Bécsben összehívtak egy nemzetközi vegyes bizottságot, ahol 1887-ben meghúzták pontosan a határt. Ennek a következménye lett az, hogy a Magyar Országgyűlés egy kétnyelvű, hivatalos közlönyben két nyelven megjelent törvényt fogadott el 1889-ben, tehát egy magyar-román törvény van. Ennek a törvénynek van 30 darab térkép melléklete, és a 21. térkép mellékleten szerepel ez a térkép, amely a témánk szempontjából fontos szelvényt tartalmaz. Itt pedig gyakorlatilag oszlopokat, határjelző oszlopokat
állítottak, és akkor megvan, itt írja, hogy a 87 és a 88-as határoszlop közötti távolság 1850 méter. A határ innen, mármint a 88-tól, innen azt mondja, az Úszpatakot követi, itt írja is, hogy Úszpatak, a Veresvíz beömléséig, ugye itt jön szembe a Bardóc-pataka, Bardóc-pataka, vagy Veresvíz-pataka, és a kettő találkozásáig, ahol 1000 méter távolságban, mármint a 88 és a 89 közötti 1000 méter távolságban a 89. Kettős határoszlop felállítatott. Tehát gyakorlatilag a pataknak az egyik felén és a másik felén is ugyanabban a pontban egy-egy határoszlopot felállítottak. Így folytatják tovább a törvény leírásában, és pedig az egyik a Veresvíz-patak jobb partján 20 méter távolságban, a másik ezen patak partján 22 méter távolságban, a két patak egyesülési pontjában van felállítva. Tehát gyakorlatilag ez az egyik olyan térkép, amely nagyon-nagyon pontosan behatárolja, megmondja, leírja, hogy hol volt a két ország határpontja. A határ leíráskor, mint ahogy említettem, 30 térképet mellékeltek a törvény mellé, ez a 21. lapon található. Itt nyilván a telep neve Kőkertként, itt valahol, itt azt hiszem így látszik, ugye, Kőkertként szerepel. Gyakorlatilag a határpont neve, ami a Kőkert megnevezés, az itt van, írja is Gardul de Peatre. Itt van a csendőrlaktanya valahol, ott kell legyen a csendőrlaktanya, és a korábbi kontumász most már magyarul veszteglő házként szerepel, felette van a csendőrlaktanya. Most a 88-as, ugye a Kőkert az a 88-as pontnál szerepel, ugye, hogy így aztán kijövünk innen a pataktól lefele, itt van egy ilyen, hogy Rom-őrház. Ez nem más, mint román őrház. Így nézett ki a 19. és a 20. század fordulóján gyakorlatilag az a pont, ahol a Kőkert és a román őrház szerepel. Román vámhivatal Úszvölgyön, itt van az ügyes betyár, román katona, sőt, így nézett ki a határ két oldala, ugye a patak két oldalán itt van ügyesen a kis őrbódé, az egyik Romániában, a másik fele pedig Magyarországon. Amint említettem, különböző neve volt ennek a településnek. Úszfolyó, ugye gyakorlatilag az Úszvölgy az két fogalmat takar, az Úszfolyó völgye és az Úszvölgy nevű telephely. Tölgyes puszta, táblamező, táblapuszta, Kőkert, aztán később Úszvölgyi Vámhivatal néven volt a településnév, Úszvölgyetelep, és 1913-ban jelent meg a névjegyzék, a települések névjegyzéke, mint külterületi helyet jelölik. A szakértők, tudósok egyöntetű véleménye szerint a települést úgy hívják, így írva, hogy Úszvölgy. Nem Úszvölgye, az egészen más jelent, nem kötőjellel, az is más. A település maga Úszvölgy néven szerepel. Kevesen tudják azt, hogy 1904 előtt képeslap is készült Úszvölgyéről. Kevés olyan erdélytelepülés van egyébként, amelynek 1904 előtt, vagy ilyen eldugott erdélytelepülés 1904 előtt, a 20. század legelején képeslevelező lapot adtak volna ki a népszerűsítése érdekében, emlék Csík Úszvölgyről. Pap Ferenc kiadásában jelent meg Kőkert 1904, itt írja, Kőkert, fotó, Pap Ferenc, Kőkert 1904. március 28-án adták fel ezt a lapot, amelyen érdekes dolgok találhatók. Bocskor Imre vendéglője. Emlékeznek, hogy Wirtshaus volt egy csárda.
Más forrásból mindjárt kitérünk arra is, pontosan tudjuk, tehát tudjuk a térképről, tudjuk egy kiadott képeslapról, tudjuk Vitos plébános úr leírásából, hogy ott volt bizony Bocskor Imrének egy vendéglője. De mindjárt ennek elmondom az érdekes történetét is. Van egy vendéglő, van egy csendőrségi laktanya, ugye a térképpel talál a képeslap, hiszen ott volt a csendőrségi laktanya. Pénzügyőri laktanya. Ott volt a Colámt, a pénzügyőrség. Ott van a gyártelep, mindjárt megnézzük majd közelről is, hiszen komoly kitermelés, és nem csak egy szágműl volt, aztán később kiderül, hogy ebben az időben már egy kicsivel több volt. Igazgatósági pavilon. És ott van a határkő, ez gyakorlatilag, amit kőkertnek neveztek, az a sziklás rész, amit Orbán Balázs is leírt, hogyha visszaemlékeznek, meg is van örökítve. Na hát így néz ki, szíves megemlékezésüket nagyon szépen köszönöm, boldog új évet kívánva kedves családjával együtt maradok az illő tisztelettel Osvát. 1904. Ugyanis fakitermelés az keményen folyt a völgyben. A fakitermelés kérdése, hogy az imént is láttuk, említettük, Orbán Balázs esetében a 60-as években egészen biztos, hogy volt egy fűrész, ő is leírta, a térképen is megjelent. Viszont a szomszédos Csobános völgyben ezt az Erdélyi Kárpát Egyesület leírásából is többek között tudjuk, hogy kereskedelmi fakitermelés folyt a térségben. Dualizmus időszakában, különösen a 19. század utolsó évtizedében a monarchia és Románia közötti vámháború után tulajdonképpen virágzó erdőkitermelési központtá váltak ezek a határrégiók. Hát ugye akkor az az időszak Kommandó, vagy Gyulafalva, az az időszak Ojtoz, és így tovább. Csobános völgye, és ebbe tartozik bele Uzvölgy is. Tölgyes puszta, hiszen akkor Erdély ezen eldugott helyein, tehát beláthatatlan kiterjedésű erdőségek voltak. A székelyföldi faipar valójában az nem székelyföldi volt, csak az erdők voltak, a tulajdon volt székelyföldi, a székelyföldi faipar budapesti és bécsi osztrák és zsidó kereskedők kezében volt. Tulajdont nem vásároltak, csak az erdő kitermelésének a lehetőségét és jogát vették meg. Így gyakorlatilag nagyjából, hát nagyon kevés bükköt, de fenyőfát termeltek ki, röntként és deszkaként szállították el. Gyakorlatilag nem nevezhető fafeldolgozásnak, mert ez egy elsődleges feldolgozás volt, teljes mértékben hiányzott a bükk kitermelése és a feldolgozása, ugye ez az időszak az, amikor már gőzölik és hajlítják a bükköt, itt jön be Európában a tonett butor korszaka, ez teljes mértékben hiányzott a Székelyföldről. Itt gyakorlatilag a székely elődeink tőáron eladták a fát, és ennek a hasznát nem ők, hanem budapesti és bécsi kereskedők, többek között ifjú Schulz József és Kaszab Soma cége fölözte le. Na most azt kell tudni, hogy ez egy nagyon érdekes levél, aztán majd esetleg ki is betűzhetjük közelebbről, visszatérünk rá, de azt akartam elmondani, hogy ez a cég 1891 és 92-ben, 1891 és 92-ben Csobános völgyében már fűrésztelepet létesített, ahova a faanyagot nyilván a csiki magánjavak Úz és Csobános völgyi erdeiből szerezték be. Úgy beindult a vállalkozás, hogy röpke 2-3 évre rá lóvontatású vasutat építettek a Csobános völgyében. Sőt, annyira jól ment a vállalkozás, hogy egy év múlva már gőzvontatású vasutat építettek, sőt, ugyanabban az évben létrehozták az első Csík megyei erdőipari részvénytársaságot, mint ahogy említettem, ebből a Csík megyeieknek kevés hasznuk származott. Na most ezek a nagy tőkével működő nagyipari vállalkozások gyakorlatilag a két völgyben
tönkretettek 8 más, régebben működő, közbirtokosságként, kisközösségként működő fűrésztelepeket vagy fűrészüzemeket. Ugyanis van egy hosszabb leírás arról, hogy ezekben a völgyekben a korábbi időszakban, és arra utalhatott Orbán Balázsnak is az 1860-as évekből származó bejegyzése, gyakorlatilag a föld, erdő és legelő tulajdonosok nem építettek egyenként mindenki saját magának egy kis fűrészt, hanem közösen építettek egy fűrészt. És akinek éppen ideje volt, hogy be volt osztva egymás között, hogy ki mikor fűrészelgetett. Egyrészt kitermelte a saját anyagát is, és akkor szépen be volt osztva, hogy akkor a következő héten a másik következik, harmadik héten a szomszéd, és így tovább. Tehát gyakorlatilag úgy, mint ahogy később működtek az erdő vagy legelő közbirtokosságok, ugyanúgy működött egy-egy fűrész közbirtokosság is. Nyilván ezek elsősorban a saját hasznukra termeltek. Na most ez a vállalkozás többek között ebben a két völgyben 8 ilyen kisközösségi fűrésztelepet tett tönkre. Panaszkodtak is. Az egyik panaszkodása a 20. század legelején így szól, idézem, egy-egy fűrésztársaságot 25-30 gazda képlezett, akik mindenike az év azon szakaszaiban, mikor legjobban ráért, 60-70 forintot szerzett a fűrészelésből, ami munkájukat nem számítva tiszta haszonszámba ment. Ilyen jövedelemtől fosztattak meg a székely gazdák. Panaszkodva írják a 20. század legelején. Ez a részvénytársaság aztán ugye az Úz völgyébe is átköltözött, 1895-ben már vasutat építettek, és 1897-ben deszkagyárat alapítottak ebben a völgyben. Ez is pontosan tudjuk, 165 000 forint tőkével létesítették a deszkagyárat. Na most ez egy érdekes sztori, 1903-ban az Alispánnak címezték, ezt közelebb kell menjek, mert nem tudom fejből, hogy mi történik. Tehát nagyságos Bece Antal Alispán úrnak címezték, ugyanis az történt, hogy kérték az Alispán úrtól, hogy hétvégeken küldjön csendőrséget. Mert az történik, itt leírják, hogy hétvégeken, ahol, tehát ugye amikor kiadják a fizetést, meg van egy kis pihenő, akkor duhajkodás történik, ahol 3-4 intelligens ember áll szemben 300-400 többnyire részeg és fegyelmezetlen emberrel. Tehát 1893. június 4-én címezik az alázatos szolgái a nagyságos Alispán úrnak ezt a levelet. Ez azt jelentette, hogy a Csobános völgyében 1893-ban 300-400 munkás dolgozott illuminált állapotban időnként, és valószínű, hogy ennél többen lakhattak ott, mert nyilván nem csak a kétkezi munkások voltak ott, hanem a családjuk is. 3-4 intelligens ember áll szemben, 300-400 illuminált. És ahogy említettem, a később a cégnek 2 telephelye lett, Csobánosvölgy és az Úzvölgy. Az Úzvölgyre mindjárt még vissza fogunk térni. Tehát leírásokból tudjuk, hogy Úzvölgy lakossága a 19. század végén 100 munkás nyert foglalkozást Úzvölgy telepen, sőt már 1902-ben a gyár naponként mintegy 200 embernek ad munkát és kenyeret. Ez Úzvölgy. A 20. század elején gondoltátok volna, hogy így nézett ki azt, amit ma is Úzvölgyként ismerünk. Ez a kép Románia felől készült, ma is látszolnak ezek a vasútvonalaknak a nyomvonalai. Itt van az imént említett képeslapon az igazgatósági pavilon, és ez a fűrésztelep. Úzvölgyi fűrésztelep. Ki gondolta volna, hogy ez így nézett ki abban az időben? Kérem? Ugye a sínekből maradt, még maradt? Sínekből nem maradt, a töltések vannak meg, és látszolnak a különböző épületek alapjai még itt ezen a részen itt látszolnak.
Tehát a csendes, tölgyes puszta, amit láttunk a térképen, az első katonai felmérés térképén, az körülbelül így nézett ki a 20. század elején. Épületek, munkáslakások, vendéglő, vámhivatal, csendőrség épülete, pénzügyőrség, az igazgatósági pavilon. 1909-ben készült kimutatás szerint erdőőri lakás is volt, sőt 1914-ben megépítették az első iskolát. Mert hogy ebben az időszakban, láttátok itt, hogy 1902-ben 200 embernek adott munkát és kenyeret, ez minimum 300 embert jelentett, mert azért ott mások is voltak, ez jelentett gyerekeket, jelentett utána majd iskolát. Még azt akartam elmondani, még amielőtt a végeig érünk, hogy a fűrészek kérdését. Igen. 15-ben készült ez a katonai térkép, ez a végét jelenti az előadásnak. Itt gyakorlatilag látható a Zollamt, a pénzügyőrség, a Gendarmerie Kaiser, a császári csendőrség, a kordonposzt, gyakorlatilag a határőrnek a kis bódéja. Itt látható a Veresvíz, a Baska-havasa, és itt folyik ki az Úzvölgy. Látható a vasút, amiről beszéltünk. Látjátok, Úzvölgy közepéből, itt van egy vasútvonal lefelé, és a Veresvízen is van lefelé vasútvonal. Ha megtalálom, akkor el is fogom mondani, hogy Kozma Ferenc, érdekes, bár szinte elképzelhetetlen ma, hogy Orbán Balázs azt írta, a Nemeréből eredő és az Úzzal nagyságban versenyző Veresvíz, melynek beszakadásától kezdve az Úz könnyen hajózható lenne. De a mai ismereteink szerint szinte elképzelhetetlen, hogy ott bármit is le lehetne hajó formájába engedni. De valószínű úgy volt, mert Kozma Ferenc 1879-ben arról számol be, hogy, idézem, Csík megyéből a Duna-fejedelemségbe való tutajozás főiránya, a dunai városok s a Fekete-tenger, hol a Kisbeszterce és Úzvölgyének hatalmas fenyői építkezésekre és árbócfákká dolgoztatnak fel. A 22 öles hosszú árbócfákból álló tutaj ára Galacon 100 darab arany. Tehát hisszük, nem hisszük, én azoknak hiszek, akik akkor leírták, hisszük, nem hisszük, innet lehajóztatták, letutajoztatták az árbócfákat. Persze biztos, ami biztos, vasutat építettek, mint ahogy ez látszik is. Ezen a térképen egyébként 10 fűrész számolható meg. Itt van a szágműleknek, a fűrészeknek a jele. Itt van 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. No, lényeg az, hogy 10 összeszámolható egészen biztos. Vannak más jelek is, itt egy kis kereszt van, itt vannak az épületek, ahol a Zollamt szerepel, a kocsma most még már nincsen feltüntetve. A kocsmáról akartam még mondani érdekes dolgot, ezt valahogy elmaradt, mielőtt befejezem, azt azért el szeretném mondani. A képeslapon, megkeresem, hogy ne tévedjek, a képeslapon ugye szerepelt Bocskor Imre kocsmája. Na most Vitos Mózes névjegyzékét adja azoknak a személyeknek, akik a századfordulóján a Csík-Úzvölgyi szakaszon teljesítettek pénzügyi szolgálatot. És gyakorlatilag a Csík megyei Magyar Királyi Pénzügyőrség kötelékében dolgoztak, úgy, mint, idézem, Kis Dénes szemlész, Kósa Balázs fővigyázó, Benyovszky Károly, Bocskor Imre, Csabotár Péter és Izsák János vigyázók. Bocskor Imre pénzügyőri vigyázó volt, miközben kocsmát működtetett, épp a pénzügyőrség épülete mellett. Most az ügy pikantériája az, hogy Csíkszentmártonba voltunk, amikor a Bocskor pékség tulajdonosa is ott volt az előadáson, és akkor mondtam el neki, hogy ez a Bocskor Imre az ő felmenője.
Tehát akkor tudtam meg. Ő azt mondja, hogy emlékszik, hogy a szóbeszéd volt, hogy a dédapja vagy valakije, ők úgy tudták, hogy a Csobános völgyében dolgozott, de hát innen egyértelműen kiderült. Lehet, hogy ott is, én azt nem tudom, de hogy az Úz völgyében igen, az egészen biztos. Na hát így néz ki nagyjából az előadás, amit nem fejezhetünk úgy be, hogy Hamvas Bélának ne adjunk igazat, aki azt mondta, hogy magas civilizációk nem kövér földeken és nem egynemű tájakon alakultak ki. A zseniális szellemi ember is ott fejlődik, ahol sok a hatástényező és kereszteződés. Mindig a határterületek a fontosak. Csak itt van lehetőség arra, hogy sokszerű ellenállást lehessen legyőzni, és itt fakad megedzett spiritualitás. Köszönöm szépen a figyelmet!